Sziasztok, én Bianca vagyok, és ebben a videóban szeretném bemutatni nektek az én kedvenc gluténmentes fánk receptemet, hiszen itt van a február, és ilyenkor mindenki fánkot készít és eszi, ezért gondoltam hozok nektek egy igazán egyszerű pihepuha fánk receptet. Hogyha tetszett a videó, akkor légy ne felejtsétek el lájkolni, valamint feliratkozni a csatornámra. Ha szeretnétek, akkor az Instán is bekövethettek, hiszen ott is rengeteg hasznos tippet és tanácsot szoktam megosztani. Na de akkor nézzük, hogy mire lesz szükségünk a fánkok elkészítéséhez.